Survivorozni fogunk. Ó, ez a levédés, gondolom. Nem szeretem a móbokat. Megnézem, hogy ide be tudok eljönni. Nem. Pedig már jön az éjszaka egy csomó móbbal. És azt hogyan előszedjük meg? Hát keresünk egy lakhelyet építünk. Nem csak úgy, hogy a földbe ássuk magunkat. Nem tudom begyugni. Nem baj, elérdegélünk itt egy ideig. És a parancsok állat hívása. Állat és amíg olvasok az nem úgy gyorsan elolvasom ezt. Megváltozása. Legalább ti is el tudjátok olvasni. Amíg én elolvasom. Ja igen, állattörlése több parancs élni a videót. Jó játékot kíván. Lapunk. Aha, ennyi. Szóval kevesebb talán, mint egy percbe telt, vagy annyiba. Szerintem kevesebb, mint egy percbe. Szerintem ide följövök majd éjszakára, amíg beszerzek pár tudat, azt kivágom. Gondoltam ezt is videóra Szia! Mi újság? Takarodj innen! Inkább bemegyek a házba. Gyerünk, húzz! Gyerünk már így közelembe. Úristen! Jó, ide is felmegyek biztonság kedvéért. Adja, úristen, hol ez a mocsadék? Úton. Ott van, följebb. Takarodj innen! Takarodj innen! Fúj, de ronda vagy ebbe a textúrába. Ideig fölér? Nem, bénasz. Acsakatja, leugrottam! Menj innen, anyádat, menj innen! Takarodj már innen! Ne, takarodj! Azt a rohadt! Jó gyorsan ideért. Inkább nyomom a shiftet. Így remélem. Azt a rohadt, mennyit kellett beléütnöm, hogy megdegeljen. Inkább ide kifákjázom. Csak egyet. De itt van a fákja, nem? Atya, megint. No, akkor majd több része is lesz. Nem érdekel a like, akkor is akarok csinálni. És lehet, hogy még ma lesz egy csomó része. Na jó, talán egy csomótól messze van. Max 30 000. Ez mi? Be szeretnék menni. Ne, csak egy vizes kamera, és én itt megfulladnék. Inkább kimegyek fát vágni. És így bejössz. Na, hússzál már! No. Akkor vágjunk fát! Hát itt bejössz, és feljössz a marha nagy lépcsőn. A kezünkkel, ugyebár mivel mással. Sajnos. Azda, megijedtem, hogy valami itt van. Ott van, gyere be! És fölmegy. Csinálok egy fakardot, és egy faásot, fabaltet. Ja. Azda! Gyere be! Zombit hall. Azt a rohadt! Azt a rohadt! Azt a rohadt! Jó, hülyát kell vállalni! Azt a rohadt, ne húzzál! Megint föl kell másznom a búfóhelyemre. Fú, de egyszerűen kirázott a hideg, ahogy idejött pofám elé. Gyorsan, még úgyis el tudok bújni egy picit, szóval eddig itt nézem, hogy jön. Remélem meg is fulladsz. Takarodja.
Addig én szerintem, hogy van egy barkácsoló oldal van. Csinálok gyorsan fakadott, meg ilyesmit, és megölöm. És bemész, és... Gyorsan. Magzé Vogardot gyorsan, jó, tökéletes. Még hol van? Hát végig tudunk csinálni eszközöket. Még egy sárkány, meg egy boltát, hogy kikerül. Nem, akkor egy sárkányt. Az most fontosabb. Azt majd csinálunk cuccokat. Oké. De egyébként szerintem körbe is úszhatnám. És csak most jutott az eszembe. Hát, takarodunk innen. Csá! Csá, szaros csá! Hogy kell befejezni? És odahúzik. Nem fogod azt építeni? Hát csá. Béna kis szaros lúzer. Jaj, de Béna itt bent talál melletted felnyomni. Inkább visszamegyek a zombihoz. Nem tetszenek a pókok társasága. Hát nem. Hát így meg. Hát így meg. Ez a rohadt. Vagy nem. Inkább a zombi, mint a többi mob. Takarodj! Nem szabad, hogy belém üssél, megmérgezel. Takarodj! Oké. Azt a rohadt. Ez szexi volt. Anyánokat írogassatok már. Siki, akkor lecseszem a fejét, mint állat! És a sült krumplis, kiflis, szaros szar, akkor annak is lecseszem a fejét. Maradunk. Vágás. Itt vagyok újra, és Sikért majd hogyha végeztem, akkor lecseszem a fejét. Azt a... Hülye vagy ember! Ártatlanul ijeszget másokat, te buzi! Menj innen! Kis zombikat röhelem. Ó, és húst is dobott. Fincsi lesz majd megenni. Itt könnyebb följönni. Hát, akkor ugye megvannak a fa eszközök. Akkor még csinálok fa eszközöket, hogyha elérném a workbench. Oké. Sajt. Oké. Akkor így. Ugye így kell. Nem vagyok pólyás, tudom, hogy kell craftolni természetesen. Oké, és akkor harcba szállunk, zombikkal krattok még egyet. Ez így nem tetszik, hogy mindjárt elkopik. Nekem nem tetszik az. Hogyha valami előre elkopik, ezt hátra. De hülye vagyok, vágtam fát, amikor van nálam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oké, és a többi szerintem maradhat ott egyelőre. Itt van még kis zombej. Azt. Nem. Na és köszönök már, mert hogy itt igaz csak bénáztam, de már sajnos el kell köszönnünk. Sziasztok, én Jenny voltam, és ez mesterem Szív volt. Csá! Bill? Na, ja, csá. Majd magától leáll, addig is várunk. Addig nézzétek az új skinemet. Amíg leáll a vidi. Sziasztok!
Na, akkor még egyszer mondom. Sziasztok!